Mikor házasságot kötünk, bizakodással és szép reményekkel indulunk a közös életbe, törekednünk kell arra, hogy ebben az egy életben boldogok tudjunk lenni. Pontosan 50 évvel ezelőtt két fiatal kötötte össze életét, fogadott örökülséget egymásnak. Visszagondolva az elmúlt évekre, bizonyára felülne egy olyan esemény, amely meghatározó volt, nagyon sok jó és kevésbé jó történet. Együtt élték át a közös otthon megteremtésének gondjait, a két fiú megérkezésének örömét, miattuk átvirasztott éjszakákat, az első autó megvásárlását. Nagyon sok szép emlék köti össze őket, ami mind a harmonikus élet bizonyítéka, az egymás iránti szeretet jutalma. Ők már tudják, hogyan lehet az egymás iránti szeretetet megtartani, a nehézségeken átlépni. Mindannyian nevében kívánok még nagyon sok boldog egymás mellett, boldog évet egymás mellett, jó egészségben, és köszönjük, hogy egy ilyen szép alkalmat együtt Jó, majd utána. Na, gratulálunk. Na és akkor még lenne itt egy kis dolog. Ez pedig egy... Jó? Ja? Jó, hogy még te is jössz? Megengedett. Na, gratulálok. Köszönöm szépen, aranyosak vagy. Aranyosak. Forduljának itt. Még egyet nincs. Ezt itt biztos nem látszik, nem vettek. Ide. Ja, így jó. Jó. Martik, légy szíves. Feladjál esetleg. De benne van, de úgy kell.